Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfó nézőit. Mai vendégem Szíbert Gergely, a Fejér megyei kormányhivatal élelmiszerbiztonsági főosztályvezetője. Kicsit hosszabb a titulusod, de maradjunk ennyiben. És ami a legfontosabb, hogy 5 fajsúlyos kérdést hoztam a mai 25 perces adásunkban. Felsorolom, és utána majd beszélünk. Először is a parlagfű. Másik oldalról jön az amerikai szőlőkaboc, ami kezd elterjedni. Ami ennél azért sokkal fontosabb, az afrikai sertéspest is, illetve a fipronilla szennyezett tojás, ugye, illetve hogy befejeződtek a szezon végeztével az ellenőrzések, és hát nyilván némi eredményt is hoztak, erről szeretnénk tájékoztatást kapni. Röviden, egészen röviden beszéljünk a parlagfűről, esztendőről esztendőre kiemelt probléma. Igen, én is tisztelettel köszöntök mindenkit. Tudni kell, hogy törvényi kötelezettsége van a földtulajdonosoknak, illetve a földhasználóknak, hogy minden év június 30-áig a területüket mentesítsék a parlagfűtől, illetve ezt az állapotot fenntartsák egészen addig, amíg a parlagfű virágozni tud, tehát őszig mindenképpen. Ezt a kötelezettségüket a hatóság természetesen ellenőrzi, és ahogy így tettünk az idén is, a területnek egy jó részét már személygépkocsival, illetve gépkocsikkal bejártuk, és figyeltük mind a kultúrnövénnyel fedett területeket, mind a már lekaszált parlagon levő területeket, és azt kell, hogy mondjam, hogy megkezdődik majd szeptember 4-ével, tehát a jövő hét hétfőtől a légifelderítés is, ami egy könnyebbség, illetve a hatóság részéről egyfajta kiterjesztése az ellenőrzésnek, mert olyan területekre is eljutunk, ahova gépkocsival nem lehetett eljutni. Ugye szigorú intézkedéseket vezettek be, komoly bírság jár, aki nem tesz eleget a kötelezettségének. Ennek ellenére mégis azt tapasztaljuk, hogy esztendőről esztendőre továbbra is vannak, akik egyáltalán nem foglalkoznak ezzel, hogy milyen kárt okozhatnak, ha nem írtják a parlagfüvet. Sajnos ez így van. Az idei évben is 63 olyan esettel találkoztunk, tehát 63 eljárást kellett megindítanunk július 1-től, amely olyan gazda vagy gazdálkodóval szemben, aki nem tett ennek a törvényi kötelezettségének eleget. Ebben az esetben nincs mérlegelésre lehetőség, kötelező a bírságolás, de a bírságolás mellett elrendeljük a területnek a kényszerkaszálását, és amennyiben nem tenne eleget a kényszerkaszálásnak, vagy a közérdekű védekezésnek, akkor kényszerkaszálást rendelünk el. Ez azt jelenti, hogy egy vállalkozó lekaszálja azt a területet. Ez azért is van így, mert nem az a lényeg, hogy bírságoljunk, nem az a lényeg, hogy csak felszólítsunk, hanem az a lényeg, hogy a parlagfűtől mentesítsük azt a területet, ugyanis ez egy súlyos egészségügyi megbetegedést okoz, ugye az allergiások részére ez egy, vagy számára ez egy nagyon rossz betegség fajta. Azt azért el kell mondanom, hogy a felszólításnak eddig mindenki eleget tett, tehát legalább odáig eljutottunk, hogy kényszerkaszálást még nem kellett elrendelni, tehát hogy egy vállalkozó tegye ezt meg, de idén egy kicsit emelkedett a száma azoknak a területeknek, vagy a mennyisége azoknak a területeknek, ahol parlagfüvet találtunk. Bizakodó vagyok, bár én is ezt tapasztaltam, hogy számtalan elszórt területen azért most is felfedezhető. A másik, ami szintén gondozatlan területeket veszélyeztet, hogy ezeken a területeken jelenik meg az amerikai szőlőkaboc, ami aranyszínű sárgaságot okoz. És ráadásul ugye az egyedi fejlődésű kártevő, vagyis egész élete során fertőzi a szőlőt. A Nébik korábbi közlése szerint, olvasom itt, a kórokozó elleni harcban kiemelt jelentősége a gondozatlan területek felszámolása. Tehát megint ott lyukadtunk ki, mint a parlagfű esetében.
Igen, azért egy kicsit pontosítanék, ugye itt a megbetegedés, tehát a szőlőt, a fitoplazma támadja meg, amelyet ez az amerikai szőlőkabóca hordoz, és tulajdonképpen visz egyik tőkéről a másikra, és maga a betegséget felszámolni elég nehéz, ugyanis ez a fitoplazma a gyökérben túlél, támadja és élősködik a háncs szövetekben, tehát ilyen esetben, amely tőkéket megtámadott, ott csak a teljes eltávolítása a növénynek hoz eredményt, illetve a megelőzésre kell nagy hangsúlyt fektetni, tehát védekezni kell a vektor ellen, azaz a szőlőkabocca ellen, ami törvényi kötelezettsége a szőlőtermelőknek, vagy a szőlőt gondozóknak. Ebben a 16 decemberében módosítottak is a jogszabályon, amely teljesen pontosan mondta, a gondozatlan területeket tulajdonképpen mint potenciális veszélyt sorolja fel, és így megyénkben is megtörtént a gondozatlan területek felmérése. Ez majd 400 tulajdonost érintett, akiket felszólított a hatóság, hogy tegyék rendbe a területüket. Ez majd 57 hektárt jelentett. Ennek egy részét rendbe tették, hál' Istennek, de maradt még mindig majd 100 olyan tulajdonos, aki nem tette eleget a felszólításnak sem. Ebben az esetben majd 10 hektár területen kényszerintézkedést rendeltünk el, tehát itt kivágásra kerültek a tőkék, amely természetesen kiszámlázásra kerül a terület tulajdonosának. A hegyközségek hogyan tudnak segíteni ebben a munkában? Hát főleg abban tudnak segíteni, illetve a szőlő termelőknek az a feladatuk, illetve kötelezettségük, hogy amint ezt a megbetegedést látják, azt kötelező jelleggel be kell jelenteni, ugyanis csak úgy tudunk ez ellen a betegség ellen védekezni, hogy úgynevezett a fertőzés 1 kilométeres körzetében húzunk egy virtuális vonalat, és kinevezzük azt a területet fertőzött területnek, és rá 3 kilométeres területen, körben pedig úgynevezett pufferzónát jelölünk ki. Ezekben a zónákban szigorított ellenőrzéseket hajtunk végre, és vizsgáljuk, hogy megfelelően megtörtént, tehát hogy betette a lábát oda ez a betegség. Hát mindenkinek meg alapvető kötelezettsége lenne, hogyha ha már nem tudja ellátni a területét, akkor valaki olyas valakit bízzon meg, aki rendbe tudja tartani, vagy pedig más módon, tehát mondjuk hasznosítási mód változtatást hajtsanak végre. Értem. Nos, jön az a két téma, ami alapvető élelmiszereket érint. Először talán a tojással foglalkozunk. Mindenki felkapta a fejét, amikor a Hollandiáról olvastunk, a fertőzött tojásokról, a fipronil szennyezési eset kapcsán, aztán megérkezett ez Magyarországra is, sőt, ugye magyar termelőnél is találtak szennyezett tojást. Azóta fokozottan ellenőrzi a hatóság a szennyezett ágazat valamennyi szegmensét. Milyen eredménnyel? Augusztus 2-án jelentette be a holland hatóság, hogy ő felfedezte ezt a problémát, hogy olyan tojás termelői vannak, akik egy nem engedélyezett hatóanyaggal kezelték a tojóállományaikat, és ez a nem engedélyezett hatóanyag, ez a fipronil, ez megjelent a tojásokba is. Nagyon sok termelőt érint Hollandiába, és mivel onnan rengeteg uniós országba és harmadik országba is exportáltak, sok országot is érintett. Tehát ez volt augusztus 2-a. Augusztus 4-én, tehát rá 2 napra Zsigó Róbert államtitkár úr, aki az élelmiszerláncért felelős, elrendelte valamennyi külföldről érkező tojás vizsgálatát, de július 1-jéig visszamenően, tehát ez azt jelenti, hogy július 1-je óta beérkezett tojások kiemelt ellenőrzését kezdte meg a hatóság,
És emellett természetesen kockázatbecslés alapján a hazai állományok által termelt tojások is vizsgálatra kerültek. És ebben a kiemelt vizsgálatok során magyar termelők is érintettek lettek. Hál' Istennek Fejér megyében ilyen termelőről nem tudok beszámolni. Én nagyon remélem, tehát a vizsgálatok folyamatban vannak, nagyon remélem, hogy a Fejér megyei élelmiszervállalkozók csak olyan szerrel kezelnek, ami Magyarországon engedélyezett, és ha megfelelő állategészségügyi ellátás van, akkor nem is lehet, hogy ilyen szerrel kezeljék az állományokat. Ez egy másik két megyét érintette ez a probléma, de mivel nagy tojás termelőkről van szó, ezek a termékek szerte Magyarországon eljuthattak, de tudomásom szerint a kereskedelmi cégek mind-mind levették a polcaikról, illetve az állattartó kötelezve lett, hogy visszahívja a forgalmazásból az érintett istálók által termelt tojásokat. Két közbevetés az egyik oldalról. Mi történik, amit a tojásból készítettek? Tehát gondolok én arra, hogy nyilván készült belőle tészta, amit általában tojásból, ha nem nyers tojásról beszélünk, az előfordulhat? Elméletileg igen, mint ahogy a legelső magyarországi eset sem, ami Hollandiából származott, nem tojásból volt, hanem egy tojás termékből, ugye a vendéglátásból kellett egy félkész terméket visszavonni, tehát igen, ez átmehet a félkész, illetve kész termékekre. Ugye ez egy állatgyógyászati eszköz, egy olyan készítmény, amellyel a tyúkokat kezelték, a tojótyúkokat. Ez Magyarországon is előfordul, vagy ez Hollandiában is tilos volt, és ott is illegális? Hogy pontosan fogalmazzak, itt az ellenőrzések, feltételezések vannak arra, hogy egy engedélyezett készítménybe egy nem engedélyezett hatóanyagot kevertek bele a termelők, ez a fipronil, ez egy hatóanyag. Ugye mindig készítményekkel kezeljük az állatokat, és élelmiszertermelő állatokra ez a fipronil, ez nem engedélyezett. Tehát tilos ilyen hatóanyagot tartalmazó szerrel, vagy ezzel a hatóanyaggal kezelni az állatokat. Tehát ez hamisítvány tulajdonképpen, és akár a gazda lehetett jóhiszemű is. Azért mondom, hogy nem lehetett jóhiszemű, ugyanis ő egy állattartónak kötelező, hogy állatorvost alkalmazzon. Az állatorvos pedig tisztába kell, hogy legyen azzal, hogy csak élelmiszertermelő állatokra engedélyezett szerekkel kezelheti az élelmiszertermelő állatokat. Tehát ebben az esetben, ha a gazda vagy kikerülte az állatorvost, vagy megtévesztette, de minden esetre olyan hatóanyagot kevert bele, vagy kezelte az állatait, ami nem volt engedélyezve. Tehát ezt nehezen tudom elképzelni, hogy ezt jóhiszeműen lehetett csinálni. No, afrikai sertéspest is, amikor megjelent Ukrajnában a Kárpátok, az ukrán oldalon, illetve Szlovákiában, akkor számtalanszor beszélgettünk már erről, és felhívtuk a figyelmet mind arra a veszélyre, amit ez tartogat számunkra. Hogy állunk most, hiszen azóta eltelt 2 hónap talán? Azt kell, hogy mondjam, hogy sajnos a vírus közeledik az ország határaihoz. Ugye 2014-ben indult ez a jelenlegi járvány Oroszországnak a kaukázusi területeiről, elérte ugye Európát, az Európai Unió területét, Lettország, Litvánia, Lengyelország volt legelőször érintett, és amikor, hogy úgy mondjam, a magyar vagy a hazai közvélemény először kapta föl a fejét, az 2016 decembere, amikor Kárpátalján Magyarországtól mintegy 20 kilométerre, tehát nagyon közel egy hotelnek a parkjában egy vaddisznóból kimutatásra került a vírus. És akkor, tehát mi tudtuk már, hogy közelít,
Azt kell, hogy mondjam, hogy a főállatorvos, az országos főállatorvos úr elrendelte a szigorított vaddisznó ellenőrzéseket. Ez azt jelenti, hogy valamennyi elhullott vaddisznóból ugye mintát kell küldeni, a vadásztársaságoknak monitoring jelleggel a kilőtt vaddisznókból mintát kell küldenie, tehát próbáljuk monitorozni azt, hogy a vírus belépe az országba. A mai napon azt tudom mondani, hogy még nincs a vírus, hál' Istennek, az országban. De Csehországban, hogy tehát teljes új, újdonságokat nem tudok mondani, azt Csehországban már megjelent vaddisznóban, illetve Romániában is megjelent, Szatmárnémediben, ahol, ami ugye az ukrán határhoz közel van, házi sertésekben. Tehát ebből is látszik, hogy közelít a vírus, azt kell megakadályozni, hogy bejusson az országba, illetve hogy amennyiben bejut mégis, mert ugye azért a vaddisznók mozgását nem lehet teljes mértékben megállítani, akkor a lehető leggyorsabban helyhez hogy tudjuk kötni, és eliminálni. Tehát a térség vadászainak nagy a felelőssége, hiszen azt tudjuk, hogy ha egy állományban megjelenik, akkor már nincs megelőzés és utókezelés sem. Természetesen nincsen. A vakcinázás az unió területén tiltott, tehát csak egyetlen járványügyi vagy igazgatási tevékenység van, és ez pedig az állatállománynak az eliminálása. És nyilvánvaló, hogy figyelnünk kell azért is, hiszen a harmadik országok általában ilyenkor kereskedelmi szankciókat hoznak, korlátozásokat lépnek életbe, és ez komoly gazdasági hátrányt okoz. Így van, nagyon örülök, hogy erre is rámutatott. A gazdasági kár, ami akár direkten, akár indirekten nagyon fenyegeti az országot, ugyanis nem biztos, hogy csak az a terület kerül kizárásra mondjuk egy harmadik országbeli exportból, hanem egész Magyarországot kizárhatják, hogyha ez a vírus itt felüti a fejét. Ugye ezt már végigkövethettük a madárinfluenza járvány esetén. Így van, felmérhetetlen károkat okoz. Most megérkeztünk a fő témánkhoz, befejeződött a nyár, fantasztikus nyár volt, gondolom ebben egyetérthetünk. Nagyszerű idővel, zsúfolásig megteltek a vízpartok, illetve Székesfehérváron a fesztiválok, illetve a kulturális műsorok kapcsán rengeteg ember fordult meg, volt jazzfesztivál, királyi napok hagyományos módon, tehát nagyon-nagyon sok vendég fordult meg Székesfehérváron is. Nos, hát élelmiszerbiztonsági szempontból milyen esztendőt zártunk? Hiszen általában ugyanolyanok az ellenőrzések, tehát strandok, készétel, büfék, és így tovább, és így tovább. Ugyanakkor ez a 2017 minden értelemben különleges volt. Teljesen jól tudja, számtalanszor elmondhattam, és el is mondtam, hogy ugye hatóságunk életében ez a nyári, ez egy kiemelt időszak, amikor is célterületeken, így a strandok, fesztiválok, fagylaltozók, hoz megyünk, és ott végzünk ellenőrzéseket, és természetesen azokat a termékeket vizsgáljuk, ami ilyenkor nagyon fogy, így a pácolt húsokat, grill termékeket, fagylaltot, és így tettünk idén is, majd 200 olyan kiemelt ellenőrzést végeztünk, vagy 200 olyan egységnél végeztünk ellenőrzést, amely a tervezett ellenőrzéseinken felül kellett elvégezni. Ott voltunk a fesztiválokon, a megye egész területén, így Ozorán, Dunaújvárosban, az EFOTON Velencén, de természetesen Székesfehérváron is, legutóbb talán a királyi napokon. Elvégeztük azokat az ellenőrzéseket, amik ilyenkor meg kell tenni. Összességében elmondható, hogy vannak olyan problémák, amik évről évre újból előkerülnek. Ugye ilyenkor kitelepülnek a vendéglátósok, tehát kicsit elhagyják a biztonságos, már bejáratott vendéglátó egységeiket, és vagy faházban, vagy sátorban, vagy büfékocsiban árulják a termékeket, és gyakorta megfeledkeznek a cseppfertőzéstől való védelemről. Ez azt jelenti, hogy védeni kell, nehogy ráköhögjön valaki a fogyasztók közül a termékre, vagy a szél mondjuk port fújjon
oda. Tehát ezektől való védelemről sokan elfeledkeznek. Gyakorta olyan árusítókat alkalmaznak, akár idénymunkásként, akiknek nem megfelelő vagy a szaktudásuk, vagy például nem rendelkeznek egészségügyi kiskönyvvel, vagy az az egészségügyi kiskönyv nem megfelelően volt kitöltve. Illetve még egy probléma, ami elő szokott kerülni, a jelöletlenség. De ne olyan jelöletlenséget képzeljünk el, hogy illegálisan beszerzett alapanyagokról van szó, hanem kibontják a csomagolásból, és utána már nem tudják megmondani, hogy az mikori lejáratú termék, tehát az úgynevezett belső nyomonkövetés hiánya volt tapasztalható. És ami nekem nagyon nem tetszett, vagy engem elkeserített, az, hogy még mindig találkozunk lejárt alapanyagokkal a vendéglátó egységekben, ami természetesen ilyen esetben azonnal elrendeljük a forgalomból való kivonását, illetve az ilyen termékeknél kötelezzük az élelmiszer tulajdonosát, hogy semmisítesse azt meg, ami bírságot is fog maga után vonzani. Higiéni milyen volt ilyen szempontból? A higiénia, ugye egyrészt van, amit látunk, tehát ha valami koszos, nem megfelelően takarított, azt egyből látjuk. Idén is volt olyan, például székesfehérvári vendéglátó egység, amelyet időszakosan fel kellett függesztenünk a takarítatlanság miatt. De emellett vizsgáljuk laboratóriumban is a higiéniai mutatókat, hogy így mondjam. Tehát például mintát veszünk a termékekből, vagy törlet mintát veszünk késekről, munkapadokról, és azt vizsgáljuk. Egy olyan eset volt, ami megint azt mondom, hogy a érdekesség számba ment, hogy az egyik fagylaltból például olyan mikróbákat mutattunk ki, amelyek nem lehettek volna természetesen a termékbe, és higiéniai hiányosságra voltak visszavezethetők. Természetesen itt a megfelelő lépéseket megtettük. Ha összegezzük, milyen volt a tavalyi esztendőhöz viszonyítva? Butaság természetesen összehasonlítani, de jó úton járunk? Figyelnek a büfék, a vendéglátóipari egységek gazdái? Azt gondolom, hogy folyamatos javulás tapasztalható, főleg azoknál az egységeknél, akik nem 2-3 hónapra terveznek, hanem egész évben az élelmiszer láncban dolgoznak, és érdekük az, hogy továbbra is megfelelően működhessenek. Mindig vannak olyan események, vagy olyan esetek, amik ugye új évről évre előfordulnak, de eddig, a mai napig például nagyobb ételfertőzés, ami a tavalyi évben azért volt, nem történt, tehát ez mind-mind javulást jelent. Köszönöm szépen, megnyugtatott bennünket. Köszönöm, hogy megtisztelt. Kedves nézőink, önöknek is köszönöm figyelmüket. Találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt az Agrárinfóval. Viszontlátásra, minden jót kívánok!